Ez a Gorenje egyik elöltöltős mosógépe, típusszáma WNE182B. Ez a videó nem szponzorált tartalom, de segíthettek a csatornának feliratkozással és lájkkal. Sziasztok! Ez itt a Kismuk 1 csatorna. Bemutatnánk a Gorenjének a legújabb mosógépét, mely inverteres motorral rendelkezik, 8 kg ruhatöltetet képes befogadni. A mosógép ruhatöltete változtató 1 kg-tól 8 kg-os ruhatöltetig, és mivel súlyautomatikás a mosógép, így a belerakott ruhának, a súlyának megfelelően adagolja a vizet a készülék a ruhához. A súlyautomatika az nagyon érdekes funkciója a mosógépeknek. Elkezdi elengedni vízzel a mosógépnek a dobját, vár mindig 1-2 percet, hogy a hozzáadott víz hatására mennyire omlik össze a ruhának az állaga. Ha a ruha állaga már elérte azt a szintet, illetve a víz szintje elérte azt a szintet, amely a dob alsó részéhez elér a vízszint, onnantól kezdve már nem adagolja tovább a vizet a készülék, tehát ha 1 kg ruhát rakunk bele, akkor 1 kg ruhának megfelelő mennyiségű vizet adagol, ha 8 kg ruhát, akkor a 8 kg ruhának megfelelő mennyiséget adagolja a mosógép. Mosógépben az inverteres motor azt jelenti, hogy a hálózati váltakozó áramú feszültséget átalakítja egyenáramúvá, ezáltal sokkal csendesebb, sokkal stabilabb lesz a mosógép működése, nem véletlenül, hogy a készülék motorjára teljes körű 10 év garancia a Gorenje garanciavállalása a készülékre. A mosógépen 2 darab fizikai nyomógomb és egy forgógomb van, illetve 6 darab szenzoros érintésű gombbal rendelkezik. A baloldali fizikai nyomógomb a készülék áram alá helyezését, illetve kibekapcsolását jelenti. Ezzel tudjuk áram alá helyezni, illetve áramtalanítani a készüléket. Tőle egy jobbra levő fekete forgógombbal tudjuk a programokat beállítani. Külön felhívom az Extra Hygiene programot, ami azt jelenti, hogy gőzölni, illetve fertőtleníteni képes a ruhákat, bármilyen ruhát, babaruhától kezdve munkaruhát, bármit, illetve a készüléknek a mosódobját is fertőtleníteni lehet ezzel a programmal. A készüléken 17 féle program van. A legfelül a legegyszerűbb program a Daily Wash, tehát a napi mosás, ami egy 59 perces általános mosást akar. Ezt ajánlom leginkább a készülékhez. Most megpróbáljuk bekapcsolni a készüléket. Mint látható, a készüléken megjelenik a mosási idő, megjelenik a centrifuga fordulat, és megjelenik a jobboldali fizikai nyomógombnak a kis ikonján a háromszög és a pillanatáj gomb, tehát a start és a pillanatáj gomb. A készülék mosási programját ezzel a start gombbal tudjuk majd elindítani, amiket kiválasztunk. A forgógombbal állítjuk a programokat, ahogy haladunk a forgógombbal, a LCD kijelző mindig látható a mosási idő, ami hozzá tartozik a megfelelő mosási programhoz. Van belőle színes program, mix program, Walmart, gyapjú, Eco program, az ugye jó hosszú, az 3 óra 32 perces. Vannak gyors programok, ami 32 percet vagy 59 percet tartalmaz. Ezek is nagyon jó programok ezek a készüléken, mivel 1200 fordulathoz és 8 kg-hoz is lehet használni, illetve lehet hozzá választani hőmérsékletet is. Van benne 20 perces gyors program, ez csak ilyen átöblítésre való, ez gyakorlatilag 20 fokon
20 perc alatt 1000-es centrifuga fordulaton az ember beleizzadt a ruhába, vagy stb. És gyorsan kell, akkor ezt el tudja intézni. Itt van a mosódob tisztító program, amit érdemes 3 havonta egyszer megtenni. Van csak centrifuga program, öblítés, tehát plusz öblítés program, ágynemű program, sportruházat program 47 perc, kutya ruha program, bébi ruha program, és ez az extra hygiene program, tehát ez az extra fertőtlenítős programja a készüléknek. És mindegyikhez tartozik egy mosásidő. Centrifuga fordulat szabályzással is tudjuk a készüléket állítani, mint látjuk 400, 0, 1200, 1800, 400 és 0. Tehát ha nyilván nincs centrifuga, akkor a mosási idő is rövidül, de hát azt nagyon ritkán használja az ember. Van plusz öblítés program rajta, van vasáskönnyítő program, tehát ami vasás szárazra csavarja csak ki a ruhát, van rajta indításkésletetés. Még meg tudjuk azt csinálni, hogy azon programoknál, aminél nincs időbeli korlát megadva, hogy milyen hosszú a program, a mosási idő rövidítés szenzoros gombbal tudjuk a mosási időt rövidíteni. Tehát mondjuk például itt vagyunk a Color programnál, ha a mosási időt rövidítjük, tehát nem 8 kg ruhát rakunk bele, hanem mondjuk csak 4-et vagy 3-at, akkor ezt a gomb használata már is 1 óra 40 percre csökkentettük a mosási időt, ami egy 2 rohanó nyilacska is mutat. Mix programnál úgy szintén, Volbál programnál úgy szintén. Tehát gyakorlatilag azt mondom, hogy minden programnál, ami nincs időhatárhoz kötve, meg lehet oldani azt, hogy a mosási időt csökkentjük. A pittyegést ki lehet kapcsolni, a mosási idő rövidítés és a centrifuga gomb együttes megnyomásával, a pittyegés kikapcsolható a készüléken. Csináljuk már meg. 3 másodpercig kell nyomva tartani. Mutatja az időzítő is. Így van. Ellenőrizzük. Kapcsoljuk vissza. Ez a visszakapcsolás. Gyerekzár, ott van És itt van a gyerekzár. És itt le van zárva a mosógép, tehát bármit csinálunk vele, nem veszi az adást egyáltalán, tehát a gyerek bármikor hozzányújtott, nem nyitja, nem kinyitni az ajtaját, hiába forgatja a gombokat, nem történik semmi a mosógéppel. Ez is egy nagyon ötletes dolog, akinek kisgyereke van. Visszakapcsolás. És a visszakapcsolása. Szuper. És a kikapcsolása a készüléknek. A készülék hátoldalán találhatóak a szállításbiztosító csavarok, melynek az a funkciója, hogy szállítás során a mosógép dobját rögzítsék, ne mozduljon el. Ezeket a csavarokat ki kell venni, különben nem indul el a mosógép és leéghet a motor. Miután kivettük a szállításbiztosító csavarokat, 2 vakdugóval lehet ezt a nyílást eltakarni.
Ha tetszett a videó és amit láttál, kérlek iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm a figyelmet, ez itt a Kismunkey csatorna volt.